Sziasztok! Ebben a videóban egy olyan Minecraft fogunk játszani, küldetéseket kell megcsinálni, és akkor fog nőni így a borderünk. Welcome to Lab 166, Subject M87. We will be experimenting with confined spaces. In a world you will be transported to that is limited by force fields made from an unknown power that is tied to task completion. You will be completing tasks to increase the size of the force field. Your goal is to complete the tasks while in that confined space. Good luck! Oké, mindjárt. El is kezdődik. Ott írja már elő a küldetést. Oké, várjatok, nagy a sensitivity. Jó, most már jó. Egy ilyen fát ki kell szednünk. Na, és nőtt is egyet. És itt kéne kivinni a játékot, amit már ezzel 5-ször megpróbáltam, de nem sikerült. Úgyhogy most nem tudom, mit fogunk csinálni majd. Még tudom, hogy alattunk van talán egy bánya, vagy nem tudom. Elvileg úgy van. Még én se tudom annyira. Hát én Rotten Flash-t azt nem tudtam találni. Még egyszer se. Kaját kiveszem. Csinálunk el egy crafting table-t. Mabelt. Oké, most mit kell? Pickaxe. Speedrun-olok szinte. Nem olyan könnyű, majd meglássátok. Pillanat. Jó. Szedek azért picit több követ, így baltára is elég legyen. Akkor tudunk majd fightolni. Ne halljak meg egyből. Ja, csak én voltam balfék. Balfasz. Keresek, megcsináljuk a küldetést. Itt. Oké. Ezt ki is dobhassuk valahova. Jó lesz az ott. Csinálom a baltát. Miért csináltam 2 baltát? Véletlen nyomtam a shiftet. Jó, mindegy. Miért ilyen nagy a szenzim? Engem most sárgán van, úgyhogy a legkisebb izé. Érintés. Mi? Jó. Leveszem így 30-asra. Mindig ilyen nagy. De ez a legkisebb szenzim, amit erre be tudnak állítani. Szerintem majd bajból leszünk, az a baj. Lehet, hogy keveset fogok most beszélni, mert ha kérdezitek, reggel 6 óra 59 vagy 55 van, amikor veszem fel a videót. 1 órája keltem fel kb. Úgy ki lehet csalni a játékot. Így. Ja, nem. Vagy de. Nem leszek nyomni játékkal. Stone Sword. Ja! Van egy baltám, de akkor csaljunk kardot is, hogy tényleg dödögöljünk meg. Meg ugyanaz az a küldetés. Kardossal se csinálok amúgy magamnak. Sajnos most kell. Itt van. Get the Rotten Flash. És én Rotten Flash-t honnan szerezzek? Tudom, hogy itt van egy bánya elvileg. Meg úgy lehet csak kivinni a játékot. Ide most elvileg. Nem látok sokat. Várjatok.
Kép. Ja. Fényerőt ezt mindig rakjátok fel maxra, ha látni akartok valamit. Egyből jobban látok. Nincsen itt egy darab szén se. Ez durva azért. Picit megengedétek, hogy csaljak. Nagyon keveset fogok. Elvileg jól írt. Nem. Csak akkor megnéztem volna, hogy itt van alul egy bánya elvileg. Csak, hogy mennyire vagyok már mélyen. Kordikat meg lusta vagyok megnézni, meg hülye vagyok hozzá, hogy hol mutassa. Jó, mondjuk 5 hónap vagy kevesebb ideje vagyok PC-n. Mióta újra kezdtem a videózást. Kíváncsi vagyok oda, ahhoz a chestet nem jutottam el még soha a életembe. Hogy a kajám az nem akar lejjebb menni. Azt kiveszem azért. Bazd, idióta vagyok. Csinálok faszenet és abból csinálok fákját. Jó. Ja, kemence. Bedrockkal nagyon rég játszottam már. Ez a szenzim. Éppen, hogy megmozdítom a egeret. Amúgy. Ha nem tudtátok, akkor lehet ilyet csinálni a játékban. És akkor itt kapunk faszenet, szerintem ezt már mindenki tudta. Mindjárt rendezem így a inventorimat. Békésbe van a játék, hogy nem éhezek? Nem, könnyűbe. Oké, nem találtam meg ezt a izét még ma. Szerintem nem fogom megtalálni. Még már videókat is néz. De! Itt van! Pont itt van. Hallok zombikat. Blokkot a kézbe. Lesz ott valami szerintem. A zombit hallok, az jó, mert akkor azt a Rotten Flash-es izét, azt a húsos izét nem meg tudom csinálni. Jó, már leszarom a fákját, amik ott kint vannak. 3, 2, 1. Jó, nem tudok jól PvP-zni. Vasat azért elhozom. Meg itt van egy spawner. Mert talán már itt jártam egyszer. De több éve. Voltam itt már régen. Ott egy skeleton, de aztán nem kell félni. Mondta, hogy nincs itt egy spók, ami ki tud mászni a pofába. Hoppá. Nekem ez így jó. Aha, tényleg ott egy spawner. Elhattam itt akkor végtelenségig. Jó, megvan a kihívás. Obsidian. Ja, cool. Most én vagyok olyan hülye, hogy ez azt jelenti, hogy egy... Ja, nem. Oké. Értem. Pont itt van egy darab szén. Oké. Iron ingotot. Jó, akkor ki kell majd sütni egy vasat, és azt át kell craftolni.
Úgy ki szeretnék lootolni én csak. Én nem bántok senkit. Jó. Így. Így jó lesz. Oh. Elviszem már gyémánt. Az durva. Jó. Élek. 25 elviszem még. Fonál, az valamire fog kelleni. Nagyon érzem, hogy ezek fognak kelleni. De nem lehet bemenni. Van még egy chest. Aha. Akkor hátulról megcsinálom. No way. Van egy kis baj. Ezt vissza kell temetni. Jó, a követ most nem sajnálom, van sok. Ki tudtak jönni? Jó, nem, akkor itt kéne. Jó, minden megvan. Adott még egy chest? Ja, nem, azt már kilootoltam. Kaptak egy kis ajándékot. Skyblockon nincs ennyi kövem. Jó, az ott megvan. Jó, ezt elviszem. Kenyeret most nem tudom, itt hagyom. Inkább most. Jó, kaptunk. Nem, legyen meg a 6. A kérdés innen, hogy megyünk fel? Ilyesé és okosan. Ott jöttem le. Jaj, ne. Pókot hallok. Bum. Pik. Ja, még masszív a pók. Ott van, ott láttam valahol előbb. Aha. Pont amikor oda raktam a blokkot. Oké. Már jó helyen vagyok. Ezt a kihívást meg fogom csinálni, meg szerintem ennyi lesz a videó, mert sok dolgot nem lehet ebben itt csinálni. Jó, este van már, amúgy kint. Jó, csinálni a questeket. Ez tényleg faszén, úgyhogy... Hú, de hallod. Jó, de snipert hoz be ez a szargolyó. Meg fog ölni egy csontváz. Én mekkora kis balfasz vagyok. Oké. Ezt a 2 számot lássátok. 6-os meg a 7-est. Jó, gyorsan megcsinálom ezt a questet a vassal.
Jó, egyet ki kell sütni. Most ez egy undorító nagy... Ja! Nem is iron ingotot kellett, azt hittem, hogy ilyet kell csinálni, hogy át és ilyen. Craft the iron chestplate. Nincsen vasam. Jó, akkor majd azt a következő részben megcsináljuk, és szerintem ez a videó ennyi is lett volna kb. És már ez is 15 perces. Egy picit hosszú lett. Nem lett hosszú. És szerintem majd következő részben majd meg fogjuk szerezni ezt a Iron Chestplate-es kihívást, meg azutánit is megpróbáljuk. És na császtok!